Akinek van kedve, az énekelje velünk. Zsoltikám, még toljad. Én szeretnék lemászni közétek. Most hallok mindent. Valaki segítsen nekem lejönni, vagy lejövök oldalt. Egy mikrofont odaadok. Én lejövök oldalt. Vagy lejövök így. Ugye ez lehet, hogy nehéz vagyok. Nagyon örülünk, hogy itt lehetünk. Húzzátok a kábelt. Énekeljünk együtt. Örülünk, hogy itt vagytok ennyien. Örülünk, hogy ilyen közel álltunk egymáshoz. Akkor most szóljon a legnagyobb hős. Csorba, beállok én is a torna sorba, hiszem, hogy két paralel történet a végtelenben összeérhet. Álmaimban nem ezt vártam, de felébredtem és megtaláltam. Szalad egy hely és leparkolnék, veled az időben eltévedni. Gyere!
Szabé! Köszönjük szépen!